Na hát sok szeretettel köszöntelek elsősorban benneteket. Egy nemzetközi dicsőítő csoport Pál testvér vezetésével. Ketten jöttetek Erdélyből, ugye? Lehel és te, és akkor a srác Svájcból, és ő pedig Ukrajnából. Tehát ez egy nemzetközi dicsőítő csoport, és a YVM misszió szervezetnek a missziójába vagytok benne. Igen, több barátom szolgáltott, meg dolgozott. Még Törökországban is voltak ugyanilyen missziós úton, veszélyes körülmények között. Na és hát meghívtam ezt a dicsőítő csoportot, hogy ők vezessék a dicsőítést közöttünk. Ez egy dicsőítő iskola, és már 5. éve tanítunk itt a dicséretről, az imádatról, és próbáljuk átadni a hangszeres tudásunkat, tanítunk éneket, gitárt, régebben volt zongora, dobtanítás is van, és hát még várunk tanulókat, reméljük, hogy jönnek, de azért én szeretném elkezdeni az üzenetet, és egy olyan témáról akarok beszélni, ami a szívem közepe, és ez a 24 órás dicsőítés. De még mielőtt belefognék, el akarok énekelni egy dalt, ez a Nincs olyan fájdalom, gond. Talán ismeritek egy régi bátorító ének. Egy temetésről jövök, és hát ott énekeltem ezt az éneket. És nagyon bátorító és vigasztaló a szövege, és remélem, hogy benneteket is fog bátorítani és vigasztalni. Tehát nincs olyan fájdalom, gond. Nincs olyan fájdalom, gond, mit meg nem oldhat. Nincs olyan nagy hegy, mit ő meg nem mozdíthat. Nincs oly sötét nagy vihar, mit le nem csendesít. Nem lehet oly bánató, amin ő nem segít. Mert e világnak terheit mind vállain hordta. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Mert e világnak terheit mind vállain hordta. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Nincs olyan fájdalom, gond, mit meg nem oldhat. Nincs olyan nagy hegy, mit ő meg nem mozdíthat. Nincs oly sötét nagy vihar, mit le nem csendesít. Nem lehet oly bánató, amin ő nem segít. Mert e világnak terheit mind vállain hordta. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Mert e világnak terheit mind vállain hordta. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Így szól, jöjj hozzám, ha megfáradtál, nyugalmat
áldás én adom. Mert te világnak terheit mind vállain hordtam. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Mert te világnak terheit mind vállain hordtam. Tudom, testvérem, hogy téged is hordoz majd. Jézus hordoz majd. Jézus hordoz majd. Jézus hordoz bennünket. Tehát a 24 órás dicsőítésről. Ugye ez a hely, ez egy 24 órás dicsőítő és ima központ, és már 6. éve folyik itt a dicséret és az imádkozás. És hát régóta kezdtük már ennek 23., 24. éve, hogy a gyülekezetünk tanyáján elkezdtük ezt a folyamatos dicsőítést és imádkozást. És pont az a barátom, akinek a temetése volt, végül is ő is benne volt ebbe az alapcsapatba, akivel ott együtt laktunk a tanyán, és akivel elkezdtük a folyamatos dicsőítést. És most a temetésén megemlékeztem egy történetről, amit együtt éltünk át, és ez az eset, ez nagyban befolyásolta engem abba, hogy az Úrtól van, hogy folyamatosan dicsőítsük őt. A tanyán egy kis közösségben éltünk együtt, 7-8-an voltunk általában, és minden reggel volt egy összejövetelünk, meg minden este. És hát a szokásos esti összejövetelen az egyik nap elkezdtük imádni az Urat, imádkoztunk, és nagyon hamar belekerültünk egy erőteljes szellemi háborúba, mint később kiderült, egy másik országban rendszerváltás zajlott, és a Szent Szellem bevezetett bennünket ebbe a szellemi harcba, hogy segítsünk a rendszerváltoztatásnak az előre menetelében. Imádkoztunk, dicsértük az Urat, kaptunk különféle kijelentéseket Istentől, és észre se vettük, hogy mennyire múlt az idő, mennyire múlt az idő, és hát általában esténként egy olyan 1,5 órás összejövetelünk szokott lenni, és amikor véget ért ez az alkalom, akkor néztük az órát, 2:30 volt, hajnali 2:30, és egyszerűen nem vettük észre, hogy eltelt az idő. Körülbelül olyan 1 órának tűnt. 7 órán keresztül imádkoztunk, úgyhogy hát közben csomó minden történt, és Isten nagy dolgokat tett bennünk is, meg rajtunk keresztül, és elrepült az idő. És akkor kezdtem komolyan gondolkodni azon, hogy hát ez a folyamatos dicsőítés, ez nem egy ilyen izzadságszagú munka, mert hogyha a Szent Szellemben vagy, akkor az Úrnak a lelke megragad, és még ha kell, az időt is kikapcsolja. Ezt átéltem, többször is átéltem, de ez volt az első, amikor ilyen nagyon-nagyon erőteljesen átéltem, hogy hát 1,5 órának tűnt 7 óra, miközben így dicsértük az Urat és imádkoztunk. És akkor Isten kezdte mutatni azt, hogy ő akarja, hogy legyen egy folyamatos dicsőítő és imahely itt Budapesten. És nekem fogalmam se volt arról, hogy ilyen helyek vannak már a világon. Jóval később, legalább 8-9 év múlva tudtam meg, hogy hát Isten ezt nem csak nekem mutatja, hanem nagyon sok embernek a szerte a világon.
És később ismertem meg egy amerikai testvért, aki Jeruzsálemben él most is, Tom Hess, úgy hívják, ki hallotta a nevéről? Tom Hess, senki. Tom Hess. Ő egy amerikai hívő, aki Washingtonban élt, és az Úr elhívta őt arra, hogy menjen ki Jeruzsálembe, az Olajfák hegyére, és ott kezdjen el egy folyamatos dicsőítő sima szolgálatot. Ez 1987-ben volt, és abban az időben körülbelül az ő tudomása szerint 12 helyen működött a világban folyamatos dicsőítés és imádkozás. 1987. És akkor ők imádkoztak azért, hogy az Úr ezt bontakoztassa ki az egész világon, hogy egyre több helyen legyenek ilyen folyamatos dicsőítő és ima központok. És eltelt 10 év, és akkor már, ha jól emlékszem, 200 helyről tudtak, ahol a világon folyamatos dicsőítő ima szolgálatok létesültek. Az egyik jelentős hely az Kansas City, ott voltunk a családommal, Mike Bickle vezeti. Hát ez egy igazi nagy amerikai szolgálat. Most több mint 4000 teljes idejű munkás szolgál a dicsőítésben, 20-30 fős csoportok vannak, és 2 óránként váltják egymást. Egy zenész 4 órát van az imaszobába, hát szobába, ez egy nagy terem, egy több 100 fős terem. 1 óra felkészülés, 2 óra szolgálat, 1 óra kiértékelés, tehát 4 óra a napjából, és utána még 4-5 órát eltöltenek különféle missziós feladatokkal és evangelizációval, vagy irodai munkával. Tehát így néz ki ma a Kansas City imádságházában egy teljes idejű szolgálónak az időbeosztása. 2006-ban voltunk kint ezen a helyen, és ott részt vettünk 1 hónapon keresztül a szolgálatban, és fantasztikusan átjárt bennünket az Úrnak a termékenyítő jelenléte, mert egymás után írtam a dalokat, amiből a Sasok éneke lemez született. Nagyon ihletett anyag lett szerintem. És szóval átéreztük azt, hogy milyen volt annak idején a Dávid sátorában, amikor Dávid király és a szolgálatban beállított léviták egymás után kapták a dalokat, amikből a Zsoltárok könyve összeáll. Végülis a Zsoltárok könyve az a könyv, amit a Bibliában a legtöbb nyelvre lefordítottak, mert ugye a részeket fordítottak, és a Zsoltárok a legismertebb az egész világon. Tehát azok az énekek, amiket a folyamatos dicsőítő és ima szolgálat közben kaptak a hívők. Dávid, Kórák fiai és a többiek, Salamon és mások is. Na de hát hol van ez a Bibliában, hogy folyamatos dicsőítés? Ez itt a nagy kérdés, mert sokan azt mondják, hogy jó, hát testvérek, hát elmegyünk vasárnap a templomba, vagy a gyülekezetbe, meghallgatjuk a prédikációt, eléneklünk egy pár éneket, aztán hazamegyünk, mi az, hogy folyamatos dicsőítés? Hát ez milyen egy őrült dolog. Közben a Biblia tele van a folyamatos dicsőítéssel kapcsolatos igékkel. Hát most nem fogom mindent felolvasni, mert akkor tényleg itt reggelig itt lehetnénk, de egy nagyon sarkallatos igeszakaszt szeretnék olvasni a Jelenések 4-ből. Isten trónja a mennyben, ez a fejezet címe. Jelenések 4 elején azt olvassuk, hogy János mondja, hogy ezek után láttam, egy ajtó nyílt ki a mennyben, éppen előttem. Hallottam ugyan a hangot, amelyet korábban olyan volt, mint a trombita szó, és ezt mondta nekem, jöjj fel ide, és megmutatom neked azokat, amiknek ezután kell megtörténni. Tehát János fölment a mennyben, látta Isten királyi székét, a trónt, és a 24 vént, aki körülötte ül, és a trón mellett és fölött látott különféle lényeket. Itt a 6. verstől olvasom. A trón belsejében és az oldalánál 4 mennyei élőlényt láttam, akiknek a testén körös körül sok szem volt.
Az első élőlény oroszlánhoz hasonlított, a második bikához, a harmadiknak emberi arca volt, a negyedik pedig olyan volt, mint a repülő sas. Mindegyiknek 6-6 szárnya volt, és ezeket is kívül-belül mindenütt szemek borították. Éjjel és nappal szüntelenül ezt kiáltották. Szent, szent, szent az Úr, a mindenható, aki volt, aki van, és aki el fog jönni. Tehát figyeltétek, éjjel és nappal, és szüntelen. Tehát itt az Isten igéje nagyon erőteljesen megmutatja azt, hogy a trón körül álló mennyei élőlények folyamatosan dicsérik Istent. Éjjel, nappal és szüntelen. Mikor Isten igéje ennyire hangsúlyoz valamit, például amikor Jézus mondta, hogy bizony, bizony mondom nektek. Na, az azt jelenti, hogy ez nagyon fontos. Hogyha így beszélek, akkor az nagyon-nagyon fontos. Na most itt ugyanezt a szóképet látjuk, hogy éjjel-nappal szüntelen, tehát újra megerősíti az ige. Tehát nem csak annyit mond, hogy folyamatosan, hanem éjjel-nappal és szüntelen. Tehát fölhívja a figyelmet Isten igéje arra, hogy folyamatos dicsőítés és imádkozás van a mennyben. És mindannyian tudjuk a Mi Atyánk nevű imádságot, amiben Jézus úgy tanította a hívőket, hogy úgy imádkozzunk, hogy legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy itt a földön is. Tehát, hogyha Istennek az az akarata a mennyben, hogy folyamatos dicsőítés legyen, hát akkor a földön is legyen olyan. Az a te akaratod, amiképpen a mennyben, úgy itt a földön is. Tehát ez egy egyszerű logikai dolog. A mennyben folyamatos a dicsőítés, bár, hogy mondjam, szóval ne úgy képzeljétek ezt el, hogy a mennybe, aki fölkerül, az csak állandóan felemelt kézzel jár, és ilyen révületben van esve, és így mindig csak így a dicsőítő énekeket énekli. A mennyet úgy kell elképzelni, mint amilyen a föld, mert a Biblia azt mondja, hogy a föld az a mennynek a tükörképe. Tehát a mennyben is ugyanúgy vannak utcák, csak ott aranyból vannak, itt meg ilyen fekete aszfaltból. A mennyben vannak házak, még boltok is vannak, sőt, még könyvesboltok is vannak. Aki följárt, az... Igen, lehet, hogy ezt remélem, igen. Mindig úgy imádkozunk, hogy Uram, csak ez föntről jöjjön, mert ha nem, akkor nincs sok értelme. Tehát boltok, házak, utcák, fák, terek, csak minden tökéletes. És a mennyet áthatja a dicsőítés, áthatja ilyen folyamokként, ilyen arany folyamokként áthat a dicsőítés. Többen, akik fönn voltak a mennyben, azt mondják, hogy ha valaki ott egy ilyen dicsőítő szót kiejt, az olyan, mintha lökés hullámok indulnának el, és akkor az úgy terjed. Például, nem tudom, név nélkül valaki fölragadott az Úr a mennybe, sétált egy angyallal, beszélgettek, és akkor valamit mondott neki az angyal, és erre mondja, hogy de jó tényleg, halleluja, dicsőség az Úrnak, és hogy ezt így kimondta, hogy egyből így a körülöttük lévők is, halleluja, dicsőség az Úrnak, és hirtelen ez így elterjedt, így az egész mennybe, halleluja, dicsőség, és azután egy szépen így lehalkult. Aztán mentek tovább, és beszélgettek. Szóval ott valahogy az Isten jelenléte miatt így a dicsőítés az így áthatja az egész mennyországot. Fantasztikus lehet. Nagyon sok bizonyságtételt olvastam erről, és szóval úgy el tudom képzelni, látom ezt magam előtt. Az egyik régi zenésztársam, barátom is volt fönt a mennybe egy rövid ideig, és ő is ugyanerről számolt be, hogy amikor fönt volt, csak járt az utcán, egyszerűen áthatotta a dicséret azt a részt, ahol ő sétált, és még a madarak is egy bizonyos dalt csiripeltek, és ez a dal, ez így szólt, hogy méltó a bárány, ismertek, hogy vegyen dicsőséget, hódolatot, áldást, és tisztességet, méltó, és ez az, igen. Látod, itt is elkezdjük, és már is árad. Tehát ez a fiú nagyon beteg volt, 42 fokos láza volt, és meghalt végül is. És
mikor fölment a mennybe, akkor hallotta ezt az éneket, de a gyülekezet imádkozott ért, és visszaimádkozták a testébe. És amikor visszajött, akkor mondja, hogy hallottam egy dalt, és ez volt, hogy méltó a bárány. És a másik zenész barátom ott volt mellette, gyorsan írta. És aztán utána ő írta hozzá azt a refrént, hogy szent az ő neve, örökké szent az ő neve, mert ezt nem hallotta a mennybe akkor a srác, de hiszem, hogy ez is ihletett, igen. Na, tehát a mennyet áthatja a dicséretnek az atmoszférája, de még egyszer mondom, nem úgy kell elképzelni, hogy ott állandóan mindenki feltartott kézzel dicsőíti az Urat, mert normális munka folyik a mennybe. Különféle dolgokat terveznek, angyalok jönnek, mennek, a szentek is, akik már fönn vannak, szóval nem a felhőkön ülnek a kis kövér angyalkák, és akkor ott próbálnak repkedni, ne így képzeljétek el a mennyet, hanem az egy teljesen normális világ, de tökéletes, és áthatja a dicséret. Na és ahogy akarod, hogy amintképpen a te akaratod, hogy a mennybe, úgy legyen itt a földön is. Ez az, amit Dávid király, Izraelnek a királya valamilyen módon megértett 3040-50 évvel ezelőtt, és mikor elfoglalta Jeruzsálemet, akkor a Szent Szellem megmutatta neki, hogy Jeruzsálemben legyen egy ilyen folyamatos dicsőítő és imádkozó hely. És Dávid ezt elmondta a profétáknak, akik körülötte voltak, és a proféták is megerősítették őt ebben, hogy igen, ez az Úrtól van. És hát így indult el az első folyamatos dicsőítés itt a földön. Dávid felállította a házába, vagy inkább hát a palotájába egy sátrat, és azt elnevezte Dávid sátorának, és a zenész lévitákat fölkérte a szolgálatra, és elindult a folyamatos dicsőítés. A Biblia 2 helyen is megnevezi azt az éneket, amivel elindult a folyamatos dicsőítés. Dávid kapott, azt hiszem a 118. Zsoltár, most ezt nem írtam föl magamnak, egy zsoltárt, és azt odaadta a zenészek vezetőjének a kezébe, és avval az énekkel indult el a folyamatos dicsőítés Jeruzsálembe körülbelül 3040 évvel ezelőtt, és több mint 40 éven keresztül működött. Még Salamon templomába is átvitték, mikor felépült a gyönyörű nagy templom, amit most akarnak újra építeni, harmadszor. Ebben a gyönyörű szép templomban Asszáf még ott volt a sátorban, és aztán ő még ott volt a Salamon templomában is, amikor ott elkezdték a dicséretet. Isten szelleme olyan erővel szállt le, hogy a papok, 120 kürtölő pap nem tudtak megállni, hanem ott leestek az Úr jelenlétébe a földre, és azt mondja az ige, hogy olyan sűrű köd ereszkedett le a templomra, ez volt Isten jelenlét, és a papok ott feküdtek, és nem tudták tovább fújni a kürtöket. Tehát így indult el a folyamatos dicsőítés a Salamon templomába, de előtte 40 éven keresztül Dávid sátorában volt ez a dicsőítő szolgálat. Tehát látszott az, hogy Istennek ez nagyon tetszik, mert Izrael ettől kezdve sikeres volt a harcaiban, az Úr megáldotta az országot. Persze ez nem automatikusan ment, szóval nem azért ment minden jól, mert dicsérték az Urat, hanem azért is, mert Dávid meg a többiek figyeltek az Úrra. Tehát mindig megkérdezték az Urat, hogy most mit csináljanak, hova menjenek, hova nem menjenek. Szent Szellem vezette őket, és ezért Isten megáldotta a népet. Anyagilag is, meg lelkileg is. Dávid olyan sok kincset halmozott föl, hogy hát abból föl lehetett építeni ezt a gyönyörű templomot, ami aztán a világ egyik csodája lett, és messziről jártak oda az emberek, hogy megnézzék, hogy milyen gyönyörű. Viszont Dávid fia, Salamon egy idő után elfordult az Úrtól, és sajnos a folyamatos dicsőítés is abban maradt, és aztán bálványtemplomokat épített föl Salamon, és
ismeritek a történetet, Izrael ketté szakadt, és elindult egy bomlási, romlási folyamat, viszont az Úr többször helyreállította a folyamatos dicsőítést, és a Bibliában, ha jól számolom, 8 esetben az Ószövetségben helyreállították ezt a fajta szolgálatot. Jósafát királynál, időszámításunk előtt 896-ban, aztán Jóásnál, időszámításunk előtt 835-ben, Ezékiásnál 726-ban, Jósiás király időszámításunk előtt 623-ban, Esdrás és Nehémiás idejében, időszámításunk előtt 536-ban. Újra és újra helyreállították a Dávidnak a leomlott sátorát, és ez megint csak meglátszott a népen. Isten áldása volt Izraelen. Aztán megint abba hagyták, és elfordultak az Úrtól, megint jött a romlás. Tehát ez egy ilyen hullámzó volt. Viszont Ámosz próféta azt mondta, hogy az utolsó napokban az Úr helyreállítja a Dávid leomlott sátorát. Na most tudjuk a Bibliában, hogy az utolsó napok az a Krisztus utáni időszak. Tehát amikor Jézus meghalt, és 3 nap múlva feltámadt, ezek az utolsó napok. Hát most már lassan 2000 éve tartanak az utolsó napok, de szerintem nincs már olyan sok évtized hátra, hát még egy pár évtized van. Ezek az utolsó napok, amikben élünk, és azt látjuk, hogy Isten helyreállítja a Dávid leomlott sátorát. A gyülekezet születésénél is a folyamatos dicsőítés volt a jellemző. Ugye azt tudjuk a Bibliából, hogy amikor Jézus feltámadt és elment a mennybe, azt mondta a tanítványoknak, hogy maradjanak Jeruzsálembe, és 10 napig az abcsel szerint együtt voltak egy ilyen ehhez hasonló helységbe, felházba, hát mondjuk nagyobb volt biztos, mert 120-an fértek el, itt maximum 45-en férünk el, ezt már kipróbáltuk egy párszor. Tehát kb. 3-4-szer ekkora helyen voltak együtt, 120-an, és 10 napon keresztül folyamatosan imádkoztak és dicsérték az Urat. És mi történt? Egyszer csak leszállt a Szent Szellem. És megszületett a gyülekezet, és elindult a világmisszió. Tehát a gyülekezet születésénél is a folyamatos dicsőítés és imádkozás volt a jellemző. Aztán nagyon sok hasonló kezdeményezés volt a történelemben. Tudunk arról, hogy 555-ben Írországban, Bangorban, Belfast közelében volt egy szerzetes rend, ahol 240 éven át folyamatos dicsőítés és imádkozás volt. 240 éven keresztül folyamatosan. Itt több ezer hívő élt együtt, 2-3 ezer ember élt együtt ebben a szerzetes rendben, és a Biblia tudósok szerint ez a folyamatos dicsőítő és ima szolgálat nyújtotta azt a szellemi alapot az Úrnak ahhoz, hogy az európai ébredést elindítsa. Ugye ez 555-ről beszélünk, és a 7-800-as években kezdett a pogány Európa Istenhez térni. Biztos hallottatok Cirilről, a Ciril betűk atya, meg Metód, ők szlovák apostolok voltak. Például a magyarok, sok magyar ember ezen a 2 apostolon keresztül tért meg. De aztán az Úr küldött másokat is más nemzetekhez, és a kemény pogány népek kezdtek Istenhez térni. Biblia tudósok, Biblia tanítók azt mondják, hogy ez a folyamatos dicsőítő és ima szolgálat volt az alapja ennek az egésznek. Tehát minden ébredés abból jön, hogy valaki 2-3-an, 10-100-an, 1000-en odaszánják magukat, és imádkoznak. Nem az, hogy imádkozunk 5 percig, aztán amen, és csináljuk a dolgunkat, hanem egy ilyen folyamatos, odaszánt imádkozással imádkoznak, és dicsérik az Urat. Tehát Európának az ébredése úgy tűnik, hogy innen indult. Aztán ugrunk egy nagyot, 1727, Moráviában volt egy közösség, egy grófnak, Zinzeldorf grófnak a birtokán, aki befogadta mindenfelől üldözött keresztényeket, és ő is egy folyamatos dicsőítő és ima helyet épített föl.
120 éven át imádkoztak folyamatosan, váltva ezek a hívők, és az újabb Biblia tudósok szerint az evangélium, az evangelizációs mozgalmak innen indultak. 1727-től, amikor elkezdték ezt az imádkozást, a moráviai testvérek eljutottak aztán Amerikába, ott is rengeteg gyülekezetet alapítottak. Voltak olyanok közöttük, akik rabszolgának adták el magukat, képzeljétek el, azért, hogy a rabszolgák között tudják végezni a munkát. Önként eladták magukat, és leláncolták őket, és vitték őket azért, hogy a rabszolgák meghallják az evangéliumot. De a szellemi töltést ez a 120 évig tartó folyamatos dicsőítés és imádkozás adta meg. Aztán itt vagyunk 1900-nál, Topeka, Kansas City. Mondhatni, hogy a pünkösdi ébredésnek a bölcsője volt ez a Biblia iskola, amit Charles Parham vezetett, és itt volt tanuló az a néger testvér, aki aztán később az Azusa utcába elindította az ébredést, a William Seymour, és ebből a Biblia iskolába 900 körül érezték a tanulók, hogy tehát valami több kell, hogy legyen az Úrból, és elhatározták, hogy fölmennek a Biblia iskola tornyába, és éjjel-nappal fognak imádkozni, még meg nem kapják a Szentlélek keresztséget, meg a nyelveken szólást. És nem is tudom, hogy hány héten keresztül ott folyamatosan keresték az Urat, imádkoztak, és egyszer csak leszállt rájuk a Szent Szellem, betöltekeztek Szentlélekkel, és aztán innen ment ki William Seymour az Azusa utcába, és ott pedig elindult a pünkösdi ébredés. Ott olyan csodák voltak, testvérek, hogy a karjai kinőttek embereknek, akinek le volt vágva a keze, imádkoztak és kinőtt a karja, meg olyan fantasztikus dolgok voltak, hogy például fogták az igét, és azt mondták, hogy a Bibliában meg van írva, hogyha behozzuk a 10 az Úr tárházába, akkor Isten megáld bennünket, és nem fogja elpusztítani a kártevő a földjeinket. Beadták a 10, utána kimentek a földre, és egyszerűen szemmel láthatóan látszott a különbség, a hitetlenek földjén tele volt mindenféle kártevőkkel, a hívők földjén meg semmi nem volt, pedig permetező még nem volt abban az időben. Tehát csak ráálltak Isten igéjére, megtették, amit az Úr igéje mond, és hatalmas csodák történtek. És hát onnan indult el az egész pünkösdi mozgalom szerte a világba, és onnantól tudjuk azt, hogy mit jelent az, hogy Szent Szellem keresztség, nyelveken szólás, profétai ajándékok, stb. Stb. Tehát ez az 1900-as évek eleje. És aztán most érünk el ide a múlt század végére, 1987, az Olajfák hegye, Tom Hess, akiről már beszéltem, egy amerikai fanatikus, az Úr elhívta őt, és egy pár emberrel elkezdte a folyamatos imádkozást. Mi is voltunk az ő házában, megmutatta azt a kis szobát, hát ennek körülbelül a negyed része volt egy ilyen kis vékony kis szoba, ahol elkezdték a folyamatos imádkozást, és tényleg Lala most a képeket játsz be. Most már ennek a háznak a tetején van egy kis üvegépület, ahol körülbelül elférnek többen. Ez az itteni, ezt felismeritek, ez az itteni budapesti 24 órás dicsőítés. Igen, akkor a következő az Belgiumba. Tavaly előtt voltunk Belgiumban, ott az Európai Unió közvetlen szomszédságában van egy folyamatos dicsőítés ima hely, és ott jobbról ők a vezetők, egy házas pár, és bal oldalon ez a férfi testvérővé ez a lakás, egy orvos, és a felső szintet átadta a folyamatos dicsőítő szolgálatnak. Tehát ez Belgium. Következő. Ja, ez megint itt van. Igen, a következő kép van a Jeruzsálemi Imádság házában. Itt pont jövök fel. Egy nagyon szép zászló van a lépcső tetején, és akkor add be a következőt. Na és nézzétek, akkor, amikor ott voltunk, akkor pont ilyen hárfás
dicsőítés volt, vagy 12-13 hárfás, és akkor hát szoktak, hogy mondjam, modern hangszerekkel is dicsőíteni, de akkor pont ilyen hárfás dicsőítés volt, mehet tovább. Idősek, fiatalok, na az Olajfák hegyén van egy épület, és annak a backspace, és akkor visszamegy. Ez a hírlevelünk. Tehát az Olajfák hegyén van egy ilyen üvegkalicka, és ebbe folyik most a jeruzsálemi 24 órás dicsőítés, ez 1987 óta, azóta folyamatosan megy. Tehát most nem is tudom hirtelen kiszámolni, hát már mennyi? 28 vagy hány éve folyamatosan megy. És hát azt hiszem, hogy itt ezen a helyen nagyon sokat imádkoztak azért, hogy a világban számtalan helyen elindulhasson. Hát most a mai tudomásunk szerint hát legalább 400-500 hely van a világon, ahol folyamatos dicsőítő és ima szolgálat működik. Ezek közül vannak olyan picikék, hogy csak egy pár ember, vannak ilyen, hát ez is picinek számít, itt is mondjuk 20-30-an veszünk részt ebben a munkába. Vagyis a mostani időben körülbelül olyan 5-6 óra naponta, amikor itt élő emberek dicsérik az Urat, plusz a Magnó, igen, a CD testvér segítségét kérjük, és akkor így ezen a helyen már 6 éve folyamatos a dicséret és az imádkozás, de hisszük, hogy egyre inkább majd kiterjed ez a dolog. Tehát mi ennek az egésznek a célja? Szóval ez nem csak egy ilyen hóbort, egy ilyen mai hóbort, amire így rájöttünk a Bibliából. Ennek az egésznek a célja az, hogy készítsük az Úrnak az útját. Ez volt Keresztelő János szolgálata. Mi volt az ő üzenete? Azt mondja, hogy készítsétek az Úrnak az útját, egyengessétek az ő ösvényeit. Tehát a folyamatos dicsőítés és az imádkozás az Úr Jézus visszajövetelét készíti elő. Előkészítjük a terepet a király számára. Ott, ahol a folyamatos dicsőítő és imádkozó helyek megmaradtak, és folyik a szolgálat, ott egy bizonyos idő múlva kitör az ébredés. Hisszük azt, hogy itt Budapesten is ki fog törni az ébredés. Nem hisszük azt, hogy ez csak miattunk van, mert itt azért nagyon sokan imádkoznak odaszántan a városba, viszont hisszük azt, hogy a mi munkánk is benne van abban, hogy Isten szelleme ki fog áradni erre a városra, és elindul az ébredés. Tehát több százezer ember, akár még millió is megtérhet. Budapesten 2 millióan laknak, hát szerintem legalább a fele meg fog térni. Az 1 millió ember. Képzeljétek el, ma az egész országban nincs ennyi hívő. Nincs 1 millió hívő. Szerintem 400-500 ezer hívő van Magyarországon, de csak Budapesten szerintem lesz 1 millió, és az országban még több. Tehát készítjük az Úrnak az útját, az emberek szívét Istenhez fordítjuk. Mert az Abcselben idézik az Ámoszi proféciát, ami arról szól, hogy felépítem a Dávid leomlott sátorát, hogy a pogányok és a többi népek is megtalálják az Urat. Tehát a folyamatos dicsőítés és imádkozás az nem csak imaszolgálat, hanem itt, ha ezt az igét jobban megnézitek, itt azt mondja az ige, hogy valahogy ez az evangelizációval függ össze a folyamatos dicséret meg az ima. Ahogy Isten jelenlétét felszabadítjuk egy városba, az emberek egyre inkább kezdenek megtérni, és ezáltal készítjük az Úrnak az útját. Mert hogyha megtérnek az emberek, befogadják az Urat, mint ahogy Keresztelő János idejében is, ugye nagyon sokan kimentek Keresztelő Jánoshoz, nagyon sokan megtértek, és ezzel készítették az Úrnak az útját, és aztán megjelent Jézus. És ő folytatta mindazt, amit János elkezdett. Tehát készítjük az Úrnak az útját. Van itt egy mondat, amit inkább felolvasok, nem fejből mondom. A 24 órás dicsőítésnek az a célja, hogy sürgesse az embereket arra, hogy Istennel járjanak, még inkább otthon érzik magukat a mennyei birodalomban, mint a földön. Az embert Isten arra teremtette, hogy testileg a földön lakjon, a szelleme pedig a mennyekben szárnyaljon. Tehát ez a 24 órás dicsőítés célja. Aztán ezen kívül még
meg kell említeni azt, hogy az Úrnak szolgálunk. A gyülekezetben és régen a Izraelben is kétfajta szolgálat volt. Volt egyfajta szolgálat, amit a papok végeztek, embereknek szolgáltak. Egy átlagos helyi gyülekezetben embereknek szolgálunk. Megtérnek az emberek, lelki gondozzuk őket, segítünk nekik, stb. Stb. De hol van akkor az Úrnak a szolgálata? Sokan azt mondják, hogy hát persze, hát ezt az Úrnak csináljuk. Hát persze, az Úrnak tesszük, de Istennek is kell szolgálni, és annak idején a lévita papok két részre voltak osztva. Az egyik részük szolgált az embereknek, jöttek az emberek, mondták, bűnt követtem el. Jó, hát akkor hozd az áldozatot, itt a bika. Elvágták a torkát, ömlött a vér, rátette a férfi a kezét a bika fejére, ráolvasta a bűnt, a pap azt mondta, hogy oké, az Isten megbocsájtotta, akkor fölvitték a tűzre a bikát, elégették, és így mentek az áldozatok. Tehát ezek a papok az embereknek szolgáltak. Viszont voltak olyan papok és léviták, akik csak az Úrnak szolgáltak. Ők nem foglalkoztak emberekkel, hanem ott álltak a sátorba, vagy ott álltak a Salamon templomába, azon a helyen, ahol Istennek énekeltek. Nekik az volt az első számú szolgálatok, hogy az Úrnak szolgáljanak. Tehát az Ószövetségben is megmutatkozik ez a kétfajta szolgálat, és sajnos az egyház ezt elvesztette, és manapság a legtöbb közösségben már csak az embereknek szolgálnak. Ó, testvér, gyere, pátyolgatjuk a lelkedet, mondd el, hogy mi van, stb. Nem azt mondom, hogy ez rossz, de hogyha csak ez van, akkor valami nem stimmel, mert Istennek kell elsősorban szolgálni, utána az embereknek. Ma sajnos a gyülekezeteink emberközpontúak. Régebben a gyülekezet Krisztus központú volt, Jézus volt középen, és mindent ő érte, ő általa tettek, és minden érte történt. Ma sokszor az emberekért vannak a dolgok. Olyan dicsőítést csinálunk, ami tetszik az embereknek, olyan prédikációkat mondunk, amik az embereknek kellenek. Szóval arra figyelünk, hogy mi kéne az embernek. Hát közben nem erről szól a kereszténység. A kereszténység arról szól, hogy hogyan követjük az Urat, és mi tetszik Istennek. Azt csináljuk, ami Istennek tetszik. Tehát Isten ezt helyre akarja állítani, és ezek a folyamatos dicsőítés, imahelyek, mint egy felkiáltó jelek az egyház számára is, hogy hoppá, hát akkor itt most szolgálunk az Úrnak. És az lenne normális, hogyha a gyülekezetek küldenék a dicsőítőket, az imádkozókat ezekre a folyamatos imai dicsőítő helyekre, hogy valóban folyamatos legyen a dicséret és az imádkozás, és akkor nagyon hamar eljönne az ébredés egy-egy városba. Tehát ez az Istennek az akarata, és az is, hogy szellemi áldozatokkal áldozzunk, az Úrnak hálával kell áldozni. Azt mondja az 50. Zsoltár, hálával áldozzál, és így teljesítsd az Úrnak a fogadásaidat. Tehát régebben az Ószövetségbe vitték a mindenféle áldozatokat, de most már nem kell áldozatokat vinni, mert Jézus egyszer és mindenkorra megáldoztatott. Most mást nem tudunk vinni, csak a hálának az áldozatát. Ez az, hiába adod a pénzedet, meg mindent odaadsz az Úr szolgálatára, igazából a hála áldozat az, ami most megáll Isten előtt. Tehát amikor itt dicsérjük az Urat, akkor fölszáll ez a hála áldozat, mint egy jó illatú füst, és Isten kedvét leli bennem. És akkor letekint erre a városra, és akkor azt mondja, hogy na, hát akkor meglátogatom ezt a várost. És hisszük azt, hogy ez az ébredésnek az előszele, és így fog Jézus megjelenni ebben a városban is. Mint ahogy például Koreában, ahol mondhatni, hogy talán először kezdték el így a múlt században a pünkösdi ébredés után a folyamatos dicsőítést, mert talán hallottatok David Yonggi-choról, aki talán most is a világ legnagyobb gyülekezetét vezeti, most körülbelül 1 millió ember tartozik abba a közösségbe, és ők a 70-es években fölépítettek egy imahegyet, és oda jártak és járnak most is az emberek dicsőíteni és imádkozni, ilyen kis ima barlangok vannak, és akkor oda elmennek az emberek, és ott nem úgy van megszervezve, mint itt, hogy ide jövünk, és akkor itt dicsérjük az Urat, meg imádkozunk, hanem
különféle barlangokba elbújnak, böjtölnek, imádkoznak, de végül is ott is a 70-es évektől folyamatosan megy ez a mozgalom. És Koreában azóta a népességnek az 50%-a megtért evangéliumi keresztényé vált. Az országnak a fele, képzeljétek el. Talán náluk van a legmagasabb arányban a keresztények és a nem keresztényeknek a százalékos aránya. Tehát Isten itt is ezt akarja. És Korea gazdaságilag növekszik, prosperál, itt Magyarországon is nagyon sok dolgot árulnak, ami Koreából jön, akár csak gondoljunk az LG-re, Samsung, tele van Magyarország ezekkel. Valószínű, hogy ezeknek a cégeknek a vezetői között keresztények is vannak, és rengeteg keresztény rakja össze ezeket a dolgokat. Tehát Isten meg akar bennünket áldani, de ez nem úgy lesz, hogy minél többet dolgozunk, meg törekszünk, hanem elsősorban úgy, hogyha oda szálljuk magunkat az Úrnak, és elkezdünk imádkozni, és dicsérni az Urat. Tehát ez a folyamatos dicsőítés és imádkozás, és még sokat beszélhetnék róla, de lejárt az idő, és akkor fogunk tartani egy rövid szünetet, addig a testvérek itt beállítják a hangot, és akkor utána az ő vezetésükkel kezdjük a dicséretet, és ez a dicsőítés bekapcsolódik abba a dicsőítő folyamba, ami innen és más városokból is összekapcsolódva megy fel a mennybe. És hiszem azt, és higgyétek ti is velem együtt, hogy Isten örömét leli ebbe. Ő letekint ránk, és itt most nem csak magunknak énekelünk ebbe a kis szobába, hanem ez föl fog menni Isten trónjához, ez a dicséret. És az Úr azt mondja, hogy ő abban dicsőíti meg magát, hogy mi az ő tanítványai vagyunk, hogy szeretjük egymást, és kedvét leli a mi dicséretünkben.